Sziasztok! Blénesi Éva vagyok. Szeretnék jelentkezni a Tisza párt felhívására, a jövő vezetői pozícióra. Őszintén szólva, elég sokat kipróbáltam, hogy elküldjem a jelentkezésemet, mivel soha nem motivált az, hogy valamilyen pozíciót elérjek, viszont nem szeretek passzív szemlélője sem lenni a dolgoknak, inkább aktív résztvevője. Most pedig azt látom, hogy megért a helyzet arra, hogy a regnáló hatalommal szemben legitim eszközökkel fel lehessen lépni, úgyhogy ezt a folyamatot szeretném segíteni, és megosztani a tudásomat, tapasztalatomat. Mert hittel vallom, hogy a bármilyen szerzett tudás vagy tapasztalat csak akkor válik igazán értékessé, hogyha a gyakorlati etika hatja át a tevékenységet. 1985-ben hasonló dilemmákkal küzdöttem, és a párhuzam a mostani helyzettel nem véletlenül merül fel, mert akkor egy elnyomó rendszerben éltem, a Ceausescu diktatúrájában, Erdélyben, Kolozsváron jártam egyetemre, és egy nyugati útlevéllel a zsebemben megálltam Magyarországon, kaptam egy lehetőséget, hogy meglátogassam egy barátnőmet Nyugat-Németországba, és akkor már többnyire a családommal együtt azon gondolkodtunk, hogy a kilátástalan helyzet miatt kitelepedünk, és amikor ezt a felkérést megkaptam, hogy hazamentemben vegyek részt az ellenzéki tevékenységben, mármint úgy, hogy kapcsolattartó legyek, segítsek kijutatni az emberjogi sértéseket, akkor felmerült bennem az, hogy talán a kitelepedés helyett inkább a börtön fog rám várni, hogyha elfogadom ezt a felkérést. Viszont megmondom őszintén, hogy amikor megtapasztaltam 2 hét alatt, amíg kint voltam Németországban, hogy milyen egy szabad világban élni, gondolkodás nélkül elvállaltam, és minden erőmmel azon dolgoztam, hogy segítsem azok munkáját, akik még nagyobb veszély, még nagyobb kockázatot vállalva küzdöttek az akkori rendszer lebontásáért. Amikor áttelepedtem, akkor egy felkérésre a kisebbségi titkárság vezetését elvállaltam, de hamar rá kellett jönnöm, hogy nem ez az én világom, mert a vezetésben, felső vezetésben olyan jelenségeket tapasztaltam, amelyekre különösen érzékeny voltam, otthagyva egy diktatúrát, mert ismertem a jeleit a demokratikus centralizmus elvének, a tekintélyelvűséget, a megfélemlítést, azt, hogy nincsen humorérzékem, műveletlenek a vezetők, és nem tűrik a kritikát, és a gátlástalan hatalomvágy és karrierépítés és anyagi haszonon kívül szinte az égvilágon semmi más nem érdekelte. Tehát útjaink hamarosan elváltak, utána több helyen dolgoztam külföldön, Prágában, Flensburgban, Berlinben, Cambridgeben hosszú ideig, 10 évig, majd beteg szüleim miatt hazatelepedve itt szabadszellemi tevékenységet folytattam kutatóként, vagy íróként, és 2009 és 2019 között egészen a MOL belépéséig a Corvinus Egyetem globális biztonságpolitikát tanítottam a Corvinus Egyetemen, a világgazdasági tanszéken. Tehát azt kell mondanom, hogy mindazt a
a tudást és tapasztalatot, amit összegyűjtöttem az életem során, és ebbe beletartozik az is, hogy jó kapcsolatot ápolok mai napig is nemzetközi tudományos és kulturális intézetekkel, diplomáciai, ide akreditált diplomáciai képviselőkkel, tehát mindezt a tudást nagyon szívesen és ezer örömmel a szolgálatotokba állítom, hogyha van erre szükség, igény. Bíztatni szeretnélek, hogy ennél sokkal reménytelenebb helyzeteket is nem csak, hogy túl lehet élni, hanem lehet azon munkálkodni, hogy a demokráciáért meg kell küzdeni nap mint nap az élet minden területén. Ebben a folyamatban szeretnének segíteni, ha van erre igény és szükség. Köszönöm.